Én Máté vagyok, és ez itt a Minecraft. Hogy legutóbb beesteledett, de ez nem nagy probléma. És el is kezdek egy dolgokat csinálni. Egy kardot, és például meg egy csákányt. Most megnézem, a hasonlóban vannak állítva. Kéne találnunk egy kis szenet. De ott egy kis rendezkedés is kell. Nem bírok adni egy kis bicsizni azt, de hogy nem. Ugye? Iskolátok is valami. Hívni. Nem igazán szerencsés ma így este tevékenykedni, de mindegy. Így. Azt égetek egy kis követ. Valamihez biztos fog kelleni. És ebben a részben egy kicsit elmegyek bányászni szerintem.